Sziasztok srácok! A mai videóban Stumbleguys-ozni fogunk. Egy hatalmas nagy öröm nekem is az, hogy ide belépek a Friendshez, és nézzétek ki van itt. Pro MT visszatért. Itt van velem Máté. Sziasztok! És hát igen, ennek örömére, hogy visszatért a Máté, játszani fogunk Stumbleguys-ot. Eventeknél itt vannak ugye még mindig egy csomó pálya van. Nyilvánvalóan azzal fogunk játszani, amit nagyon szeretünk, és nagyon sok ember szeret. Most is 1,5 millióan játsszák, ami nem más, mint a Block Dash Teams. Which Friends, és be is hívom a Mátét. Srácok, annyit mondok, hogy a videóban most pörgetek egy free pörgetést. Ja, akkor nézzük meg, mit pörget a Máté. Nem mondok előre semmit, hogy jó lesz. A Lucky Wheel. És a Lucky Wheel, nézzük, mi lesz. Hát 5 Stumble token, 5 Stumble token pörgetett ki. Balra volt, azt hiszem, ha jól láttam. Nem. 100 darab Ability token fejlesztő, és jobb oldalt volt pedig 500 gem, de hát azt ki tudná kipörgetni. Kinek van nagy szerencséje? Szinte senki se tudja megcsinálni. Na gyere be! Mivel jöjjek? Ezzel szerintem. Bruxelles Fluid. Inkább Fluid, mert... Várjatok, srácok, a Dávid Jó! De behívtalak. Jó. Akkor a Dávid megnézi, hogy, mert ugye most igazából ő videóz, és megmutatja, hogy én megpróbálok csak beklácsolni, úgyhogy te csak nézed, oké? Hát jó, én nyilván nézem, de hát azért oda kéne tenned magadat, mert hát hogyha jó esetben vagyunk, akkor 4-en vagyunk, és akkor, hogyha meghalunk mi ketten, esetleg újra tudnak éleszteni. De kellek azért ne klácsol csak vízhelyzetben. Köszi. Figyelj, most beadok középklács vagy oldalklács? Hát, hogyha már klácsolsz, akkor inkább már középklácsot kérlek, mert abban talán egy kicsit jobb vagy. Hát oldalklácsban is ugyanolyan jó vagyok. Gondolom. Elrontom. Aha, vicces. Bejött a barát. Bejött a kávéás minket, mi? Neked is megvan. Ja, és nem láttátok, de elértem a 31-es levelnél a 5000 ability token fejlesztőt. Fölfejlesztettem a villámot, és most már level 5-ös villámmal menősködhetek, ahogy azt szokták, ugye a gyerekek. Hát akkor most én is ugyanígy teszem. Dávid, ha megkeretlek, éleszél újra, mert... Figyelj, Dávid, beadok egy oldalklácsot, jobb vagy balról? Hát mondj balról, de hát hogyan adsz be a klácsot, hogyha meghaltál? Hát újra élesztel mondjuk. És hogyha nem élesztelek újra? Egyedül vagy. Most már egyedül sem vagyok, mert a tüske megszeretett engem, és úgy gondolta, hogy nekem ott nincsen helyem. Hát jó, akkor behívlak újra. Közben nekünk itt egy brószászos repelnek. Kávését köszönöm, kértem. De... Plusz 2000, ilyen XP. Hát, max 22-es mindjárt elérem, de... Jó, menjünk így, mert hát kávése most ez így ne jöjjön, hát nem valami nagyon profi. Egyszer de mondjuk hát azért a botoknál mégis sok jobb. Igen, egyszer mentem vele egy kört, jött a labirintus, és... Mit mondjak? Nem bír a labirintusnál tovább sem menni, meg látszolni se bír. Jó van, hát majd egyszer úgyis megtanul, hát te se voltál ilyen nagyon profi. De régebben... balról egy oldalklácsot, jó? Jó, nézzük. Azt nagyon belehúztad a lézerbe, de annyira, hogyha kicsit jobban belehúzod, akkor már igazából kiugrasz a pályáról, tehát annyira balra húztad. Sose kell balra, pont az, hogy jobbra kell. Na, éleszteni. Megint eljössz egyedül. Hát az nagyon jó. Ezt mondjuk azt, hogy ezt a videóban senki se látta. Na, akkor behívlak újra. Jó, csak a Dávidnak bedobott egy reklámot, és meg kellett, hogy állj. Gyere. Biztos azért halok meg folyamatosan,
halunk, meg mert most kivételesen videó előtt nem gyakoroltam semmilyen pályába, meg hát ezelőtt, mikor is játszottam, nem tudom, így Dávid, most megpróbálok tényleg. 10 órája talán, nem tudom. Mindegy, Bloodless Teams, és hát megpróbál Máté gondolom nem meghalni. Meg itt ezek a, Master is, Figyelj, Masteres klács. rangból van az egyik. Klács. Nézzük meg. Nézést. Ez a Pali. Miért hal meg folyamatosan az a Pali? Pali. Várj, középklács. Jó. Annyira sok ember van itt még, hogy széllaggolom magam. Tehát, meg az, hogy fölül ugye kiírja, hogyha meghal, vagy újraélesztenek egy embert, az folyamatosan szinte ott van kivéve meg. Kimondom, ugyebár ez mindig így van. Megint egyedül vagyok? Hát ez mar. Pazsut benyomjuk. Megint a tüskelök ki. Vicceske. Jó. De miért állnak most tukán? Hát mert ő hal meg mindig legelőször, és mindig aki legelőször hal meg, azt éreztem. Én voltam a második. Igen, én voltam a második, aki megdobott. Nem tudom. Másodikben meghalt. Dávid. Igen, mi van? Nézzük a tukánónak viszont. Tukánó azt mondja. Jó, mert ez a neve. Ne. Szus, miért löktél el? Nem tudom. Hogy lehetsz ilyen? Tukán. Már. Te Tukánó. Elnézést, Tukán. Ügyes Tukánó. Osszú, kiboxoltad te. Mondjuk meg is értem, én is kiboxolnám, ha lenne boxom egyáltalán. Ugyebár, na végre. Ez a DZ Denfex. Nézzük azt. Nyilvánvalóan nem talál el senkit, ahogy én is ugyanígy vagyok a villámmal. Ó, köszönöm szépen, Tukánó. Oké, mondjuk azt, hogy nem estem ki, jó? Igazából klácsoltam volna, azt leestem. Most várj, én Ennyi beadtam a történt. klácsot. Nem láttam. Igen, én beadtam. Megnézed még egyszer? Nem. Szerintem nézzünk. Miért nézem meg? Láttalak már klácsolni? Nem videóban. Akkor mindig nézzük is lehetőleg. Ugye, hát jó van akkor. Na nézzük is a második kört. Végre bejutottunk. Szerintem következő körbe kihozom az OG skinemet, addig is klácsolok egyet. Na, Dávid, én. Megmutatom, milyen ügyes vagyok. Dávid, én. Kövini. Figyelj, de... Oké, akkor a kövénél majd te klácsolsz. Így meghalva is. Ez repüljön innen ki viszontlátásra. Olyan szépet villámoztam, hogy konkrétan Mindjárt kitörölöm. szerintem kirígyelt az a csávó. Amúgy mindig engem Offkol. Nem amúgy. De remélem ezek után az offkolni fog. Ez a mágnes kicsit erős. Miért írta ki, hogy Pro MT Hát jó, mert... elimináltad? Kiblokkolt. Kiblokkoltak? Igen, blokkolt. Bokkoltak, kiblokkoltak. Oszt. Na, Dávid, itt be... Te élsz egyedül? Ilyen? Aha. Nem. Klart. Nem. Vagy mi az, hogy te élsz egyedül? Hogy mondhattam én ilyet? Nem nézel egy dupla falat? Nem mered be valami. Hát inkább ne. Vagy én adjam be, azt akarod? Dávid, Igen. ér túl. Jó, meghalta. Nem is láttam. Csak a ninja gólyél, meg te. Nincs. Meg te. Most már nem élek, jó? Nem. És túléli. Na ez a csávó. Jó, egyet újraélesztettem. Jött Dylan. Tukánóval. Bejutottunk a döntőbe. Nagyon szép GG magamnak is. Ki akarja látni, hogy klácsolok? Dávid, te akarod? Vagy középklácsoljak? Szerintem középklácsoljál, mert az nyilván abban jobb vagy. Hiába mondod, hogy ugyanolyan jó vagy oldalról is, de hát azért belehúzod a lézerbe, az nem valami nagyon jó. Na, Dávid,
Igen. Középklács. Örülök. Én meg fölül próbálok... Beadtam. Az jó. Ne lökjék ki, kérlek. Amúgy tényleg, srácok, az elején, Aha. mit mondjak, meg lett nekem a ölelés, Hát és jó, 20 000 az kipörgette. fejlesztő pointom volt ott több. Ja, tényleg ezen az akunton a... Dávid, Igen, hát megvettem, igen, neked megvettem igazából. Igazából pont 50-en. Tukánó, gyere vissza. Hashtag Tukánó, mindenki írja a kommentbe. Figyelj, klács. Jobbról, De úgy ez a ninja, ez mit jelent? Itt nem lehet senki. Ninja mit megy? Olyat, mint én. De ezt hogy csinálják, hogy fölít átbabul? Na jó. Tehát viccegünk fölül. Ahogy ezt kell. Szia, Máté. Tényleg nem kell megköszönni igazából, hogy újraélesztetlek. Kösz. Ó, stop, úristen! Jó, tehát menünk. Fölül, szépen. Majdnem kiugrottam a pályára. Francia. Már hiába nyomtam be. Mondjuk simán átmentem. Na. Ott fölül átficegünk simába. Valaki jelezte engem újra? Hát majd élesztelek. De. De egyedül élek. De. Én, igen. Velem mi a baj? Mit csinálsz? Mit csinálsz, Máté? Nekem meg a pajzsom valamiért hülyéskedik velem. Szivatni akar. Mindegy, Dávid, annak örülünk, hogy legalább bejutottunk a döntőbe. Döntőbe? Hát ez marha jó. Nagyon vicces. Igazából. Ha én bejutok a döntőbe, én nyerni akarok. Na jó van, akkor behívlak. Arra, srácok, csak azt mondom, kihozom a Ever Referee-t. Ez kit érdekel, hogy kihozod ezt az Ever Referee-t. Hoz bármilyen karaktert is hozzá, ugyanúgy fogsz játszani, szóval tök mindegy. A karakter nem hozza a power-t. Max, csak beadok 2 klácsot a balról. Vagy jobbról. Igen, jobbról. Balról klácsos jobban, de jó van akkor. Sima block dashbe jobbról 4 klácsoltam. Vagy 3. Ja, nem kell. Nem tudom, de menjünk már. Mindegy, akkor nyomom. Jó. Nem. Oh, Fúha. Jesus. Nem jó. Bal klács. 1. Be is hagytam. Engem meg kiblokkol, vagy nem azt, hogy kiblokkolnak, hanem nekem ugranak, azt nem bírom beadni. Egyedül élsz. Nem klácsolgatok. Ajánlom is, hogy klácsolgassá, egyedül élsz, és tudod, elrontanád. Ne... Figyelj! De... Mi a bánatot Nem tud játszani egy gyerek. Srácok, az a baj, hogy nem én voltam a béna, csak hát ezt véletlenül sikerült kihoznom. Igen, értem. Mindjárt Persze. elsőnek meghalok. Rendben. Akkor viszont béna vagy, hogyha meghalsz. Hát de az véletlen volt, mondom. Hát jó. Nem béna. Menjetek in! De miért látom egyfolytában azt, hogy a Pro MT Bidius Elimination? Köszönöm, Skeleton, hogy ki... Hagyjuk is. Ezt inkább hagyjuk. Ott egy Dávid. Hol van? Hol? Nem látom. Már fölvették. Nem látom. Már fölvették. De nem belerakott. 24. De nem máskodan Á, majdnem úgy kivilámoztam az egyik Mr. Stumble-t. Tukánot nézed, azt mondod? Már megint itt van a Tukánó. Hashtag Tukánó. Miért ez ugyanaz? Nem tudom. Valószínűleg nem.
Ez lehetetlen lenne. Hát ilyen nincs. De mit csinálnak? Ugyanazt csinálják ezek a... Buah. Itt is van a pörgetés, nézzük meg. Nézzük a Lucky Build. Nézzük. Valami jót kérlek. Azt a legendarit. Hozmat NBC! Hát mi ez? Na jó, tudjátok mit? Megnézzük, hogy mit reagál a Máté erre. Nézd. Máté. Oké, ez egy nagyon jó vélemény. A középsúlyát felemelte. Ahogy a szokás. Ja, persze. Na jó, ha tetszett ez a videó, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Itt volt velem Máté. Ciao, ciao. Én Dávid voltam. Sziasztok!